Megelőztük Japánt, egyelőre csak kattintásban. Egy internetes versenyen eddig nyerésre állunk. A japánoknak még 2 napjuk van, hogy fordítsanak az eredményen, ha nem, akkor 173 ország közül megnyertük a bajnokságot. Így küzdenek a cyberharcosok. A módszer egyszerű, csak klikkelgetni kell az egérrel. A játék lényege, hogy egy megadott webcímre minél többen és minél többször klikkeljenek rá egy-egy ország számítógép felhasználói, ami persze nem egyszerű. Jó kis ízben gyulladás lesz valami tőle. Ennek ellenére folyamatosan klikkelnek a magyarok, már több mint 300 milliószor kattintottak az internetes oldalra. A profik ehhez külön főhadiszállást alakítottak ki. Nagyon sok cyberharcos csatlakozott hozzánk, főleg miután az Index kirakta a vezércikket, utána a látogatottságunk, ugye tegnap volt ez, felugrott plusz 7000 látogatóval. A klikkelésnek meglett az eredménye. Megelőztük a technikáért mindig is rajongó japánokat, akik gratuláló lapokkal ismerték el a teljesítményt. Így olyan külföldiek, akik még esetleg nem is hallottak Magyarországról, így látva, hogy milyen jó helyezéseket érünk el, elsők vagyunk, és még rá is vertünk a japánokra, így utána néznek, hogy kik vagyunk mi, mik vagyunk itt a világban, és így megismerik Magyarországot. A pillanatnyi rangsoron is látható, Magyarország az első a küzdelemben. Utánunk nem sokkal a japánok, és lemaradva a lengyelek következnek. A harc még 2 napig folytatódik, ínhüvelygyulladásig. Elismerte Ron Dennis, a Forma 1-es McLaren csapat első